Nagyon sok kutyával lehet remekül aportírozóst játszani. Hozzáteszem egyébként, hogy vannak olyan kutyák, akik abszolút nem szeretnek visszahozni dolgokat. Ez egyébként nem egy szerencsés állapot, ugye, hiszen a aportírozós játék az kutyának és gazdának egyaránt nagy örömet szokott okozni. Hozzáteszem, hogy az aportírozást azt tréningezni lehet, illetve kell is egy kis kutyánál. Tehát nem születnek úgy a kutyák, hogy ők szeretnek dolgokat üldözni és visszahozni, azonban ezt a visszahozós viselkedést, ezt ki lehet alakítani, ezt lehet tréningezni már éfjókorban egy kutyánál. Annál a kutyánál, akivel sose játszottak ilyet, mondjuk 5 éves korban elkezdeni őt tanítani arra, hogy aportírozzon, az egy elég nagy feladat. Na de hogy miért szeretnek aportírozni a kutyák? Erre ugye azt szokták mondani a kiképzők, illetve a kutyás szakemberek, hogy ez egyfajta zsákmányolási magatartás. Tehát ugye az, hogy a kutya üldözzön egy gyorsan haladó, repülő, pattogó, bukdácsoló tárgyat, ez egy természetes zsákmány elkapó viselkedése a jószágnak. Na most ugye az érdekes kérdés az, eddig letudtuk az üldözést és az elkapást, ezt értjük, ez ugye egy izgalmas dolog, ez egy olyan, mintha zsákmányolna valamit a jószág. Na de miért hozza vissza a gazdának? Ez már egy tanított része a viselkedésnek. Tehát ugye a lényeg a dolognak az, hogy a kutya nagyon gyorsan megtanulja azt, hogy ahhoz, hogy a számára izgalmas, kellemes dolog, vagyis hogy ő üldözhet valamit, bekövetkezzen, ahhoz ennek a dolognak a gazdánál kell lenni, mert a gazda az, aki eldobja ezt a dolgot. Tehát a kutya meg tudja azt tanulni, hogyha ezt a cuccot visszahozza a gazdának, akkor a játék ismétlődni fog. Plusz van még egy vonzerő a visszahozásban a kutya számára, mégpedig az, hogy rengeteg kutya szeret húzogatni, tehát húzigálóst, ráncigálóst játszani. Ezt persze sokan nem szeretik az aportírozás során, hiszen azt kívánják meg, hogy a kutya szépen odaadja vagy letegye az aportot, a labdát, a botot, stb. És ők újra el tudják dobni. De a kutyák többsége imádna egy kicsit húzokodni is, tehát amikor visszahozza az aportot, akkor sok kutya ezt azért is teszi, mert a számára legélvezetesebb rész az az, amikor rángatni lehet ezt a bizonyos dolgot a gazdával. Tehát ilyen esetben, hogyha valaki nem akar nagyon formálisan aportírozást tréningezni a kutyájával, tehát nem feltétlenül fontos, hogy a kutya odaadja egyből ezt a tárgyat, akkor például lehet azt, hogy 2 labdát viszek magammal, hiszen amikor a kutya látja, hogy a másik labdát el akarom dobni, akkor elengedi végül ezt a ráncigálni felkínált aportot.